És ez itt a legnagyobb kaland a Békás-szorosba, ahová most érkezünk lassan. Hát vagy innen gyertek, Gábor, nézed? Innen egészen. És rövidesen láthatjátok, én Péter vagyok az erdélyi túráktól, kiránduló társaim meg Enikő és Gábor, akik eljöttek megcsodálni. Ha menjél Gábor után, ne utánam, gyere! Ezt a szép szurdokot. És ezt pedig úgy fogják megtenni, hogy erről a függőhídról fogják nézni az alattuk vagy 30 méter, 25 méterrel zúgó patakot. Nézzétek. Kicsit rá is közelítek, ott lehet látni, hogy zúg a patak. Pedig itt a függőhíd, Gábor lassan ráér, eltávolodok. És mindjárt megy át a függőhídon. Remélem nem vagy tériszonyos. Csodaszép. És már rajta is van a függőhídon. És ez a Békás-szorostól egy fél óra séta körülbelül. Hát igen, fölfele is, meg lefele is kell menni, na de hát ez van. Szervusz Gábor! És hatalmas sziklák, meg a víz a robaja vesz körül minket. Az igazi dzsungel. És már Enikő is ott van. És jövök én is a függőhídra. De szokás szerint ugye fogom a telefont is. Csak nem egyszerű itt lejönni. Ilyen ácskapcsok is vannak benne, nézzétek. Remélem nem ejtem ki. Megvan! Hát ide tényleg ne jöjjenek tériszonyosok, halljátok. De azt nézzétek meg legalább milyen gyönyörű. Te betyár, mindegy beszél. És az előbb átjöttünk ezen a kis patakon, ami vízesés formájába érkezik be a nagyobb testvérébe. Hát bízunk benne, hogy hármunkat csak kibír. 200 kiló vagyunk, mondjuk én egymagam vagyok 95.
És kristálytiszta, oda nézzetek, ez a tiszta víz. Elképesztő, mi Gábor? Itt azt nézem, itt mellett el tudunk menni, nem olyan bő.
Ha ön is szereti Erdélyt, és értékeli az erdélyi túrák Dóri és Péter munkásságát, akkor ön is támogathatja egy liter tej, vagy egy liter üzemanyag árával a munkájukat. Kattintson a YouTube csatorna felületén a csatlakozás gombra, és ott kiválaszthatja azt az összeget, amivel hozzájárul ahhoz, hogy még szebb filmeket készítsen Dóri és Péter, az erdélyi túrák. Köszönjük!